Csináljuk, itt vagyok. Csináljuk akkor. Haver. Most már vagyunk már bazdmeg. Jobbra megyünk autót, van két néz. Emelhetett haver. Ez hadd menjen. Hadd menjen. Jó. Fordulható haver. Hadd menjen, majd csak kicsit rátfele ez a... Jó. Fordulhat egy hozzá. Ez a hat mehet lefelé.
Mehet lefelé. Mehet, hadd menjen. Jó lesz. Emelheted haver. Mehet. Mehet. Ez a. Mehet, emel. Fordulható. Fordulj is nyugodtan. Azzal. Nagyon lefelé haver. Emelheted haver. Nyomocska, hadd forduljon. Hazálljon így. Jó, hadd fordulj, fordulj azért. Fordulj. Fordulj nyugodtan. Még egy kicsit. Jó lesz, hadd menjen lefelé. Ezzel hadd menjen. Hadd menjen. Jó lesz. Emelheted haver. Hadd menjen. Mehet. Ez a. Fordulható. Nyugodtan. Ez a. Ez a. Aztán rengeteg részt, gyere ide, ahol fölököznek neki, nagy ketekkel adjuk. Gyere,
Hadd menjen lefele. Emeljen lefele. Na a csapokot mi elvettelek, szépen voltam az előbb, és most itt vagyunk, és utána ők megkeresik. Ott erre bánta egyszer. Nem baj, ezek az alapcsapok is a miénkek, úgyhogy mindegy. Vezetett. Jó az. Köszönöm. Jó, van már leteszed. De valóban előre a sarok töltől. Majd egyszer nem szoktad a nyugat, de valóban leteszed.
Tehát a másik, vagy most ez melyik a látsabó? Az a látsabó maradó halszánoknál már kell még egyet odafelé lemászni. Azok a melyikek, és a másikok is. Akkor levegyék, vagy vigyem oda, vagy most meg a halszemet? Vegyék le a darulót. Úgy tudom, most szabad vagyok, igen. Akkor sztornó, nem vagyok szabad még.
Ezeket a kötőket nem dobolom, én megmondtam szépen, ezek a hosszak sem eljönnek. Garázs meg következik, ha szépen le tudjátok akasztani, akkor odaadjuk. Szopod? Oda mentél fel. Nem volt egy megetünk, hogy oda menőtt, azért magasztották le. Hol hagytuk el? A halszemeknél? Aztán bántam, azok sem jöttek. Akkor majd szóltunk, hogy emelünk. Bence, hol-e? Figyelek, mondjad. Mondjad már azt, hogy a hízeinek, Attilának bevélve azt a kötőt. Szerintem nem tudom, melyik Attilára gondolsz, vagy kire, de beszéljétek meg, jó? Én nem tudom. De van itt egyet lefelé a izőt haver. Gyere lefelé. Hadd menjem. Mehet. Ez a hadd menjem. Fordulható le. Nem bántál, neked. Sajátból a csapótok nincsen nektek? Nem értem, hogy mi az. Az a kötél, amiről beszélt, sajátotok nincs nektek? Itt van sajátunk, az a sajátunk. Én már zavarva, hogy melyik a sajátunk. Az is a végig, ahogy én nézem. Létezik, nem tudom. Egyébként én nagyon jövök itt a benne. Ez a második nap. Vagy a testóra kell hozni a konténerőket, akkor visszaadni, elvettétek, vagy elképtétek. Hidd el nekem, engem csinálom.
Adventure.